3 mítosz a gyermekvállalás körül. Lehet-e teherbe esni az első együttlét alkalmával a menstruáció alatt, vagy 45 éves kor felett? Vajon ezek mítoszok, vagy igazság? Az első tévhit, hogy az első alkalommal nem lehet teherbe esni. Valójában már az első aktus is vezethet terhességhez, ha épp a termékeny napokon történik. A második tévhit, hogy a menstruáció alatt 100%-ig biztonságos a szex. Viszont a spermium akár 5 napig is életben maradhat a testedben. Ha rövid a ciklusod, a menstruáció vége és az ovuláció könnyen összecsúszhat, tehát igen, lehet belőle baba. A harmadik tévhit, hogy 45 felett esélytelen a teherbeesés. Bár a termékenység csökken, a valóság az, hogy sok nő 45 felett is teherbeesik és egészséges gyermeket hoz a világra, orvosi felügyelettel és tudatos odafigyeléssel. A tested nem hallgat a mítoszokra. Te melyik tévhittel találkoztál már? Írd meg kommentben, és lehet, hogy arról készítjük a következő videót.